Igen, Magyarország. Kis hazánk majdnem 10 millió fővel. Amilyen csodás az a hely, annyira megkéri a saját árát. Bár turistáknak olcsó lehet, de ha egy kenyér majdnem 1000 forint, akkor már más a helyzet. Nem igaz? Képzeld el, hogy van 100 000 forintod. Mit veszel? Egy kétszemélyes belföldi wellness hétvégét? Dehogy is! Egy süteményt fogsz vásárolni. Ugyanis van Magyarországon olyan süti, aminek az ára 100 000 forint. Hát igen, vannak Magyarországon olyan dolgok, amelyek picit drágábbak érthető módon, de vajon melyek a legdrágább dolgok, amiket kis hazánkban kaphat manapság az ember? Ebben a videóban átlapozzuk az országunkban található legdrágább dolgok könyvét. Szóval, megvan a jogsi. Gratulálok! Milyen autót veszel elsőnek? Egy használt Swiftet? Dehogy is! Nyilván a legdrágább autót fogod megvenni. Jól mondom? A magyar utakon ritkán látni, de mégis elérhető, igaz csak külön rendelésre. Ez a Bugatti Chiron. Az ára extrákkal együtt elérheti az 1,5 milliárd forintot. Ez az autó 1500 lóerős, 2,4 másodperc alatt gyorsul 100-ra, és végsebessége 420 km/h. Ez nem csak egy autó. A mi hazánkban ez egy mozgó műalkotás. Olyan emberek veszik, akiknek nem csak pénzük van, hanem ízlésük és státuszuk is. Budapest egyik legdrágább része a Rózsadomb, ahol a luxusvillák gyakran meghaladják az 1 milliárd forintot. Ezek az ingatlanok panorámás kilátással, saját lifttel, szaunával, borospincével, sőt akár teniszpályával is rendelkeznek. Hát már ezen a ponton tiszta GTA 5. De a kérdés, vajon itt melyik a legdrágább ház? Ha ezeket lehet egyáltalán házaknak nevezni, mert ez sokkal nagyobb meg jobb, mint egy ház, már elnézést. Hát a legdrágább ház nem is biztos, hogy egészen Rózsadombon van. Ugyanis a ChatGPT szerint a Rózsadombon van, ez szerint az oldal szerint Szombathelyen, ez szerint pedig nem tudom hol. Szóval nem igazán lehet tudni, hogy hol van Magyarországon a legdrágább ház, de az biztos, hogy nagyon sokat kérnek érte. Nyilván megéri az árát, persze, mert hát ott egy rohadt teniszpálya, amit biztos, hogy ne fogsz használni, mert hát miért tanulnál meg teniszezni. De vannak kastélyok 4 milliárdért, 15 milliárdért Magyarországon, úgyhogy bőven lehet keresgélni. De az biztos, hogy az a legdrágább ház, ahol a szeretet van. Igen. Most repülsz valahova Dubajba. De hogyan? Talán megvettél egy magángépet? Pontosan. Választhattál. Kicsi gépet kéred, amely 1 milliárd forint, a közepeset kéred, amely 4 milliárd forint, vagy a nagyot, amely 28 milliárd forint. Egy ilyen utazás Budapestről Dubajba akár 15-20 millió forintba is kerülhet, egy irányba, de cserébe egy teljesen személyre szabott élmény vár rád. A fedélzeten luxusbőrülések és saját személyzet biztosítják, hogy minden igényedet maximálisan kielégítsék. Az ételek és az italok előzetes egyeztetés alapján választhatók, a felszolgálás pedig első osztályú. Hát nem gyönyörűen hangzik? Egyes gépeken kényelmes ágyak, zuhanyzóval felszerelt fürdőszobák és teljesen elszeparált pihenőrészek is vannak, így akár frissen kipihenve érkezhetsz meg, ahova szeretnél. Na de van olyan, hogy luxus hotelszoba? Ha szerinted megkérdezem, akkor nincs. Ez itt a Matiz Palota Budapest szívében a luxus és a történelem találkozásánál. A több mint 100 éves épület ma a világ egyik legexkluzívabb szállodaláncához, a Luxury Collectionhöz tartozik. Az éjszakánként akár több 100 000 forintba kerülő lakosztályok nem csak kényelmet, hanem valódi arisztokratikus életérzést nyújtanak. A világhírű séf Wolfgang Puck étterme is itt található, a fine dining élmény garantált. Ha valaha megkérdezed magadtól, milyen az, amikor a luxus túlmutat a pénzen, a Matiz Palota valószínűleg meg fogja ráadni a választ. Úgyhogy, ha szeretnél egy luxus szobát a repülőgéped meg a mindened mellé, akkor tessék! Jó, most nézzük meg a jachtokat. Bár a Duna nem Monaco, mégis egyre népszerűbbek a privát jachtok. Egy modern motoros jacht ára 80 és 200 millió forint között mozog. Tehát úgy nagyjából drága, jó? Akinek fontos a diszkrét luxus, azok számára a Duna tökéletes vízisztráda.
De felől nem rakatjátok ide is, hát engem mit érdekel. Az a lényeg, hogy legyen egy, mert hát jól néz ki, hogyha van egy, nézzetek erre, hát ez milyen komoly már. Jó, a házak, meg az autók, meg a járművek le vannak tudva, jöjjenek most az ételek, meg az ilyen cuccok. Több budapesti fine dining étteremben találhatsz arannyal bevont édességeket. Ezek ára gyakran 80 és 100 000 forint között mozog. Persze nem az íze miatt kerül ennyibe, hanem azért, ahogy kinéz. Már régen is használtak aranyat az ételekben, mert azt hitték egészséges, de ma már csak azért veszik, mert van pénz. Ezeket esküvőkre, eljegyzésekre és egyéb neves alkalmakra tartogatják. Egyes emberek szerint megéri, mert finom, mások szerint pedig túl van árazva. Na de kell nekünk még egy óra is, mert nem csak a telefonunkon nézik az időt, igaz? Hát kinek van ideje előhúzni a zsebéből? A Patek Philippe órák nem csupán időmérők, hanem kivételes műalkotások, melyet szinte kizárólag gyűjtőknek készítenek. Egy Grand Complications modellára elérheti a 250 millió forintot, nem véletlenül. Minden darab kézzel, extrém precizitással készül, gyakran több száz munkaóra alatt. A legbonyolultabb funkciók, mint az öröknaptár vagy a percismétlő, szinte mikroszkopikus alkatrészekből állnak össze. Ez az óra nem csupán luxus cikk, hanem örökérvényű befektetés is, státuszszimbólum és örökség, amely generációk adnak tovább. Szóval igen, rohadrága egy óra, sokkal drágább, mint egy hotelszoba itt, de hát kinek kell ilyen óra? Van nekünk saját óránk, igaz? Na de mi van, ha szomjas vagy? Mit iszol? Pepsit? Dehogy! Magyarországon a Tokai bor az, aminek az ára gyakran 1 millió felett van, okkal. Ez kérlek szépen sűrű és édes, és akár évtizedekig is eláll. Gyerekek, ez a borszakértőknek igazi kincs, ez kizárólag asszusorott szemekből, a természet ajándékából készül, erjedése évekig is eltarthat. Ez, barátom, nem ihatod akármikor. Ezeket ünnepi alkalmakra tartogatják, mint például az esküvőkre, meg ilyenekre, úgyhogy sajnálom, felejtsd el, hogy a pörkölt mellé ezt fogod inni. És hát gondolom mindenkinek kell egy ló, mert hát miért nem, minden gazdag embernek van egy lova, nem? Nos, akkor hadd mutassam be a versenylovakat, ugyanis a versenylovak drágábbak, mint a normálisak. Egy elit versenyló ára 20 és 80 millió forint között mozoghat, de ez csak a kezdet. Az éves fenntartás, istálló és állatorvos, takarmány, tréning és versenyeztetés akár több millió forintot is felemészhet. A lóversenyek világa azonban nem csupán a pénzről szól, presztízs, hírnév és rang is a tét. Tehát minél gazdagabb, meg híresebb vagy, annál nagyobb a lehetősége, hogy nyersz. Egy sikeres lóval nem csak nyerni lehet, hanem történelmet is írni, szóval a legdrágább lovak mindig a leggyorsabbak. Nem tudom, nekem ez van itthon, mit szóltok hozzá? Na hát ennyi lett volna az a videó, hogyha tetszett, akkor nem tudom, kövessetek be Instagramon, vagy valami, ja, sziasztok! Köszönöm szépen, Mohatom, mi kedves vagy. Azt hittem, láthatom, ez így